Menj arrébb. Kus, már megy a fölvétel. És valaki megint fingott. Én nem most. Figyeljen! Az első pillanatok egyiken. Agydú! Fordulj ide! Igen, megtúlja! Mit csináltok? Most így, amit a papuszkót be. Így jó! Jó! Bazd! Jó hagyja! Így maradhat. Szia, Gabi. Egy szósz milyen a buli? Vidd innen ezt a szívet! Te kurva! Ezt tedd fel a Facebookra, hogyha 100-an nem lájkolják egyet! Hallod, Tomi? Kérek szépen rakd! Akkor várj, állj! Álljál meg! Nem, videózza az egész! Hé, kopasz! Szevasz, kopasz! Nincs hajam! Hagyd így neki, légy vagy! A büdös rohadt kurva picsába! Hagyd így neki! Várjál, hallod, hogy megy föl Facebook Ő kérése volt, nem én. Nem én. Hallod, de nézz ide, légy. De Marcit hajnyíról együtt fényképezni. Ja, úgy, hogy írja a haját. Ja, de úgy tud a hajába. Tud a haját folyamatosan, ne nézd oda. Most. Várjál, csinálj úgy, mint a nyírnád, de ne nyírd közben. Úgy, ott állj meg! Ő elvágja a fejét. Várjál, még egyet. Most értem haza előbb. Várja, nem mozog. Hallod, úgy nincs kéne. Bele ilyen csikok után. Hallod, ne egyék Innen föntri olyan, mint a Szemeti Lajos. Ez mi? Ez mi? Írd fel neki fokozatos. Gondolom, ott a kertén sziget. Bacsacsata. Itt egy kis haj. Tafi, neked kurva nagy volt a hajad. Ja. Hagyd úgy meg hát. Jó, úgy az szokott kicsi lenni. Hallod, én minden héten szervezek ilyen bulit, hogyha valaki lenyiratja a haját. Jövő héten enyém lesz. Kurva hülye. Jó, ez csak nagy úrom most. Csak azt nézzük, Figyeld! olyan vagy, mint a Simon. Figyelj, hamar odafordítom a fényképezet, megnézheted. Rendes vagy. Halljuk meg, most úgy nézzük ki, mint a Kelemeréknek a szomszédja videót a gyerek. Ki az? Milyen Peti, hogy hívják. Vita. Nem, a Mi van, dujuk? Nem tudom, hogy Volt neki az a kis csopperja, nem? A Varga Peti. Varga Peti. Ja. Anita. Te egyébként olyan tök hülye vagy, az Éppen biztos. most kérjük a Mert... Most kérjük a tompost. Oké, gyere, csöpp. Ki oda? Hát így hagyom. Arra hogy hagyd meg neki már. Jó így. Hol lett a hajam? Ott van lenn, nézzél jobbra. Dobbi, te biztos nem vagy dolog. Nem hát. Figyeld. Túlmogat a gyerek. Ne! Hallod, odaadod a Simpsonomat e-mailjába. Itt lesz a asztalon, jó? Azt érdekül, úgy csináljuk, ami nem fodrász. Persze, hát így most nem tudom. Én is aludtam. De anyám meg lehet, hogy ezt nem kell kijönnöm. Amúgy nem gáz, csak elején volt, amikor így nagy volt meg is ide, jó? Jó. Most már nem para. Aha, most már jó, most már nincs
Kurva jó képű vagy. El tudom képzelni. Nem, fehér fejem, mint a állat. Azt én is úgy írnám. Hát meg a... Te, Marci, csak itt oldathatójam le ezt itt. Ja, mindjárt jönnek Máték, és azt akkor nekiállunk, megsütünk mindent. Nem? Ne legyen benne ilyen hosszabb hajszál. Nem, azért majd átmegyek rajta sokszor. Jó. Tompi, ezt már fullkoposzra is ráírtam. Az nem túlja meg. Többiek, halljátok? Mi a fasz Most van? megjönnek Máték, azt megsütünk mindent, nem? A Gyuri, Rozi, leállítom. a Gyuri is mostanában jön majd. Gyuri azt mondta, hogy 4 órán előbb nem jön. Nézd meg. Azt mondta.